Akkor ebben a videóban be szeretném mutatni, hogyan nyithatsz PayPal számlát, ha még nem rendelkezel ilyennel. Rá kell menjél az oldalra www.paypal.com, és akkor itt fölül találsz egy ilyen kék gombot, hogy Sign Up, rákattintasz. Itt van két opció, ugye Personal és Business, te válaszd a Personalt. Continue, kék gomb ugyancsak, és akkor Get Started, azt írja, hogy válaszd ki az országot először, beírod, megnyomod a H betűt, bejön Hungary, ugye, kiválasztod Hungaryt, e-mail address, azt az e-mail címet add meg, amelyiket szeretnéd na most ez miért jelent meg nekem ilyen hamar? Na nem baj, your language, hagyjad az Englishen, és akkor megint get started, a sárga gomb, és akkor elkezded kitölteni a mezőket szépen, e-mail address, azt az e-mail címet írd be, amelyikkel szeretnéd majd használni a PayPal fiókodat, ugye? Password az legyen 8-tól 20 karakterig terjedő. Lehetőleg használj nagybetűket és kisbetűket is. Nincs egyéb más kritérium. Akkor a first name-hez be kell írni a keresztnevedet, ugye? Last name-hez ugye a vezetéknevedet. Ide, hogy address line 1, ide írd be az utcát és a házszámot. A cityhez beírod a várost, ahol laksz. A statehez beírhatod a megyét. Postal code. Postai kódot, ugye, utána jön a következő a mobile number, vagyis a telefonszám, mobil telefonszám. És akkor a következő kis kockát be kell jelölnöd, ez azt jelenti, hogy elfogadod a felhasználási szerződést, ugye? És akkor nincs más hátra, mint megnyomod a sárga gombot, Agree and Create Account. És akkor bejön ez a kis dobozka, itten lesznek ilyen betűk, itt azt írja, hogy Z7VX, ezt be kell írni ide, egy ellenőrző kódot. És aztán megnyomod a Continue gombot. És a következő lépésnél már is tudod csatolni a kártyádat a PayPal accountodhoz. Ehhez a második mezőben levő sárga gombra kell kattintsál, és itt nincs más hátra, mint megadnod először is a 16 számjegyből álló számsorozatot, ami a kártyádon van, ugye?
az első részén, utána az expiration date-höz be kell írnod a lejárati határidőt, a hónapot először, utána az évet. A harmadik részben a CSC-hez a kártya hátulján található általában 3 számjegyű kódot kell beírnod. Utána megnyomod a Continue gombot. Én ezt most nem töltöttem ki, ugye azért, hogy ne lássátok, és ne kell eltakarjam. És már is akkor csatolni fogja a kártyát. Utána még majd, ha ez kész lesz, be kell menjetek az akkuntotokba, és verifikáltatnotok kell majd a kártyátokat. Azt megmutatom mindjárt, a következőképpen lehet megcsinálni. Most az a kérdés, most akkor meg fogom mutatni, hogy hogyan verifikáltathatjuk a kártyánkat, vagyis hogyan ellenőriztethetjük a kártyánkat. Ezt a PayPal elvárja tőlünk, hogy ugye hitelesíthessük a kártyánkat, hogy tudjuk használni ugye a fiókunkkal. Ez a következőt kell tennünk, tehát hogyha létrehoztuk a fiókot, ugye ahogy az előzőekben mutattam, belépünk szépen az akkuntunkba, és itt a fő oldalon a nevünk alatt, ugye pirossal, találunk pár kis gombocskát, itt a következőre kell kattintanunk, ide a középsőre, hogy Get Verified. Rákattintunk, és ugye, mivel hogy csatoltuk ugye a kártyánkat, ki lesznek töltve itt az adatok szépen, nem kell más tennünk, mint megnyomjuk a sárga gombot, a Continue gombot. Ekkor a következő fog történni, amit itt ír, 1,50 eurót fog levonni a kártyánkról ellenőrzésképpen, amit 24 órán belül, miután az akkuntod, vagyis a fiókod ellenőriztetve lesz a kártya által, vissza is küldik ezt az 1,50 eurót. Tehát ez egy olyan ellenőrző tranzakció lesz, de ők nem fogják megtartani ezt a pénzt, hanem vissza is küldik azt az 1,50 eurót. Nem kell félni, hogy ott marad náluk az 1,50 eurót, a PayPal az egy biztonságos, megbízható cég. Tehát ennyi lenne a PayPal számla nyitása, és akkor sok sikert kívánok a munkádhoz.